Miből készül a lecsókolbász, virsli és a debreceni? A lecsókolbász 60-70% közötti sertéshúsból, hozzáadott marhahúsmasszából, fűszerekből készül, glutén és laktózmentes, ugyanúgy, mint a többi termék. Természetes bélbe van töltve. Igen, ez is egy fontos információ. Tehát akkor nem kell róla leszedegetni, hanem ez ehető mindenféleképpen. Teljesen. Ráadásul a virsli jó bélbe van töltve, 80%-nál magasabb hústartalommal rendelkezik. Igazi klasszikus roppanós virsli. Nagyon szeretik. A debreceni is közel 80%-os hústartalommal rendelkezik. Nagyon ízletesnek találják a vendégek. És mindegyik saját termék, ugye? Abszolút a saját termékek, így van. Szuper. Ezek után, az információk után szerintem meg fogom kóstolni mindegyiket.